Sziasztok, én Dani vagyok, ez lesz az első videóm, és az első videóban Heroes of the Stormozni fogunk. Ugye jelenleg még closed beta-ban van a játék, beta kulcsot nem tudok adni, hogyha valakinek kell igazából, meg adott a felesem, jó mindegy, mármint azért, na, kezdjünk is bele. Tehát a játék alapon egy hát igazából a játék maga ugyanaz kicsit, mint a LOL, vagyis hát nagyon hasonlít a LOL-ra, de nem LOL, mármint hogy ez Heroes of the Storm. Ugye aki ismeri a Blizzardos játékokat, igazából a Blizzard hősei, mármint hogy Starcraft 1-2, tehát Starcraftos hősök, akkor World of Warcraftos hősök, vagy nem tudom. Itt van. Heroes. Ugye Sylvanas a WoW-ból, a World of Warcraftból, akkor The Lost Vikings, ez nem tudom honnan van. Pedig láttam már őket játékban. Mindegy. Akkor a Troll, nem mondom mi az, Hearthstone, Jaina Hearthstone, Manubarak, ez nem tudom mi. Ezt se tudom mi, ezt tudom, hogy ez WoW-os. Nem WoW-oztam, de tudok elég sok hőst. A Murky, ez egy nagyon aranyos kis karakter. És jelen pillanatban, a play-re mindjárt rá is megyünk, legyen 10-es szintű vagyok. Igen, Zeratul-dal fogunk játszani, elvileg van rá skinem, hogyha... Ez a skinem, ja. Ezt raktam bele, mert ugye így néz ki alapból Zeratul, és akkor meg szereztem rá ezt. Mert ugye 10-es szintet elértem, telefont arrébb rakjuk, és 10-es szinten, nem 10-es szinten kaptam. Nem, elértem vele a 7-es szintet, és 7-es szinten kapsz hozzá egy ilyen skin variation-t, és 8-as szinten meg még kapok még egyet, egyébként a karakterem 10-es szintű, mármint a profilon, és ott 12-es szinten kapok nem tudom mit. Ezt nem értem, most ez mindegy, hagyjuk. 10-es szint vagyok, és van még 6 napos steampack-em. De ezt itt eddig, jó, mindegy. Most practice-be beléptem, elvileg, csak hogy megmutassam igazából a képességeit, meg ilyeneket, hogy azt tudjátok. Az ultit azt nem, mert azt ki kéne várnom. Tehát azt nem tudom megmutatni, mert ahhoz azt hiszem 10-es szintet el kéne érni. De így az alapképességeket megmutatom, és utána megyek nem kooperatívozni, hanem quick match-ezek egyet. Igen, itt is írja, hogy beta. Bocsánat. Aha, it's very interesting. Please. Thanks. Yeah, szokásos dolog, igen. Ha a botokkal vagy, akkor mindig van egy alaplag. Na tehát így nézek ki. Az egér hangért, bocsé, mármint hogyha behallatszik. Meg hogyha zúg az is. Mármint a mikrofon. Tehát van egy... Kezdjük a Q-val. Ez egy ilyen pörgő cucc. Akkor van ez ez ilyen méreg igazából, majd megmutatom mindjárt. Ellenfeleken, és akkor még van az E, ami meg egy ilyen teleportálás, tehát menekülésre jó, meg ilyenek. Wow. És akkor ugye vannak ezek az épületek, meg minden izé. Egyébként, hogyha ilyen, de érdekel még videó róla. Ja, egyébként tényleg passzív, cloak, vagy mi? Igazából cloak. Tehát láttátok, most úgy robbant rajta egyet, ja. Na tehát az a lényeg, hogy ha akartok még, akkor a gameplay parodinál van még fent videó, meg
velem is van fent videó ott, mármint hogy én mind a kettő. Értitek, reklámozzak egymásnak. Ezt akartam elmondani. És ezt a karaktert még nem is láttam az ebbút, mármint így harcban, tehát hallottam már róla minden, csak nem láttam. Tehát gameplay parodi csatornán találhattok még videókat vele, de és Andrással fogunk is videózni már, mint hogy a game. Ne légy! Jó, mindegy. Tehát majd még Andrással a gameplay parodival fogunk majd együtt videózni. Ja. Két World of Warcraft, nem, két Warcraftos híróval kell játszanom. Kik a Warcraftosok? Tudok menni is oda. Nem, jó. Dragonshire, vagy nem tudom, hogy kell ejteni. Azt bírom ezt a pályát. Az lényeg, hogy két boton meg topon van egy ilyen totemszerűség, amit el kell foglalni, tehát így ilyen. És hogyha mind a kettő megvan nálatok, akkor valaki így, mint ahogy itt van, bele tud menni a sárkánylovagba, vagy Dragon Knight-ba, és akkor ugye ő irányítja őt, és ha meghal a Dragon Knight, akkor ő még él, csak kiesik a sárkányból. Ja. Nem is hallottam ezt a zenét. Na. Egy tank. Én vagy botra megyek, vagy topra. De ebből szerintem inkább bot lesz. Lag. Battle commencing in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Látjátok, ilyen tök jó effektek vannak, meg hogyha nem tudom, nem szóltam, de lehet, hogy meg tudtátok figyelni, hogy ezeket a templomokat kell elfoglalni, hogy az épületek felépültek. Új, Lidian. Mindegy, mind a kettőt leszedeztük elég. Control them and let loose the Dragon Knight. Na. Itt van Illidian. Activate the shrines and the dragon's power is yours. Belemakadt és nem támadt le. Ez a kezdő még van egy olyan érzésem, hogy nem ismerem annyira. Én. Aztán valamelyik őket leszettük, de a másikat nem.
Annak van állat, azt hiszem. Ez tudja, hogy vette cuccokat. De Istenem, mindegy. De foglaljátok már be. Már nem foglalni, mert miért is foglalni be össze. Egy-egyes a statom. Ugye most már ilyen fehér ló vannak. Jó. Az meghalt. Jó, azt elfoglaltuk. Az alsót meg ők foglalták el. Hujjaj. Ó, meghaltam. Rossz helyre teleportáltam. Az úgy komoly lett. Úgy, meghaltam. Ja, meghaltam. Hát igen, annyira most nem megy jól. Mondjuk emberekkel. A szentétnél hova meghalt ugye? Nem használt képességeket. Mert ugye az izének, a sárkánynak külön vannak képességei. Egyébként az előbb láthattátok, hogy ezt kell befoglalni, amikor mind a kettő megvan, és akkor úgy lehet. Remélem egyébként nem túl hangos a játék. Gyerünk. Hényleg. Vénák.
The shrine of dragon power. The dragon knight calls from within the stone. Choose a talent. I will fulfill my calling. Rise again and take your revenge, hero. Na már. Ennyire ilyenkor nem vagyok teljesen ártatlan, csak egy kicsit vibrál így a levegő körülöttem. Most tudom, mondtam el, hogy azért úgy lehet látni, hogy láthatatlan vagyok, mert mint hogy én úgy látom, hogy láthatatlan. I see you return. Jó, gondoltam, hogy lát, csak próbáltam úgy, hogy ne annyira lásson már, mint értitek, na. Meg az előbb még nem látott már, mint hogy volt már olyan, hogy elmentek mellettem. Felem öljünk meg mindenki, de... Én... Szebb. Choose a talent. Én... Na már! Muradin töljük meg. Hát kinek nincs annyira sok élete. Istenem, mellé nyomtam. Ó, az nagyon nagy bénszeg volt. Egyébként, hogyha valami háttérzaj behallatszik, akkor szólj. Mert tudja, hogy behallatszik.
De fogalmam nincs mi ez. The dragon shall rest no longer. Unleash its power. I will not falter. I will. Igen, azt egyébként veszítjük szerintem. You must not hesitate. Menjünk azon. Sarkainak. Még igazából mi állunk jobban toronyügyileg, de ők az erősebbek. Sokkal erősebbek. And take your revenge, hero. Visszám nem mondja meg nekem, hogy ezt hogy eldobott, túléltem, és akkor még valaki lelő. The enemy is attacking the core. Core is under attack. Be done. As was received. Gyerünk. Your core is under attack. Ja, hát igazából 3-4 állam. None are spared the flame. Annyira nem voltam rossz egyébként, vagyis hát voltam már rengetegszer jobb, meg csak volt. Az úgy bug. 2-es szintű vagyok, itt meg 10-es. Ezt hogy? De pénzt nem kaptam érte, azt hiszem. I serve. Mindegy, most már nem kezdek egy újat. Ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá léci egy lájkot, iratkozzatok fel, nézzétek meg a Gameplay Parody csatornáját is. Sziasztok!